Pörgőrugás. Ez állati nagy és örökérvényű üzenet. Peter, a film egyetlen üzenete, hogy minden problémát megold a rugdosódás. Ha? Baszkikám! Brian! Tényleg! Peter, vicceltem? Mit ugatsz, te kis korcs? Peter, mit akarsz tőlem? Hasta la vista, baby! Peter, ez nem... Oh, mi a fasz? Az én báromban nem beszélhetsz így velem. Ez nem bár... Oh! Na jó, most utoljára verted így át szegény srácot. Értetted? Igen. Megértetted? Igen. Szépen tartod azt a kurva labdát, amit Charlie Brown elrúgja. Értetted? Igen. Parancsolj, Charlie. Igen. És figyelj csak, szagláztam egy kicsit. Nem is vagy igazi pszichiáter. Pörgőrugás. A hamburgere, uram. Köszönöm. Uram, hiányzik $1.25. Jaj, tényleg? A borra való. Pörgőrugás.